Jó estét kívánunk, kedves nézőink! Mai irodalomban a nemzetközi élet eseményei közül beszámolunk arról, hogy Damaszkuszból hazautazott Gromyko szovjet külügyminiszter, miután tárgyalásokat folytatott Assad szíriai elnökkel és más politikai vezetőkkel. Moszkvában ma ünnepélyesen aláírta Veres Péter magyar és Nikolaj Patolicsev szovjet külkereskedelmi miniszter az 1980-as magyar-szovjet árucsere forgalmi jegyzőkönyvet. Mondjuk itt a munkakörülmény, munkahely ugye egész más, mint az a kis szerszámos halászat volt, mert tudom, én is voltam sokáig. Hát mi volt egy sátorunk, elmentünk, amerre voltunk, mentünk, hunit voltunk, hunott azt főpakoltuk a ladikra, a szerszámot, mindent elment az ember arrébb 10 kilométerre. Akkor leütötte, ott volt egy-két nap, akkor ment tovább, de ugye itt mostan helhő van az ember kötve. Az a legfontosabb, a jó helyismeret. Mert minden halnak megvan az a bizonyos hele, ahol meg lehet fogni. Hát úgy, mint Lajos, te tudod ezt, hát te vagy a harcsasz szakemberi. Te azt mondtad, hogy hiába tettél oda másik varsát, az nem fogod, csak az az öreg varsa fogod. Hát mondjuk ez is megvan. Meg az is megvan ennél mondjuk a harcsánál is, hogy annak megvannak azok a bizonyos helyei, ahol évente abban az időszakban meg szokott fordulni, azt mondjuk azon a részen mindig meg lehet fogni. Mennyire pontosan kell tudni behatárolni? Hát szóval az mondjuk egy kilométeres körzetbe, 2-be, 3-ba, abba a körzetbe. Az nem mondja el meg a pálkász, hogy mennyire kell tenni, azt mondja, csak centikre azt mondja. Az a helyzet itt nálunk nem mondjuk olyan kötött munkaidő van, hogy 8-ra vagy 6-ra, vagy mondjuk, hogyha itt földjön ilyen szezonhalászat, a varsás halászat, itten nincs, hogy 6 óra, 7 óra vagy 8 órára, itt reggel mihánt világosodik 4 órától, van mikor este 8 óráig dolgozik az ember. Na, hát annak bizony, olyankor meg is van az értelme, ugye. De viszont ugye már mikor annyira leapad a víz, mondjuk mint már most is, hát ugye ilyenkor csak ez a hálós halászat folyik, ugye varsára vége, mert hát azt lehet mondani, hogy majdnem vége van. Van kérem szépen olyan, hogy 4 órakor megjössz. Na, én vagyok az első. De hogy én vagyok az első, már utolsó. Hát itt már mindenki kint dolgozik. Én meg most jöttem meg, és akkor, hát rögtön olyan, nem is tudom én mi kap el, és már az egész napi kedvem elment, mert már a többi mind kint dolgozik, én meg itt benne lesz a fene. Halászolt, bátyám is, és én velük jártam minden szabadidőmben, amikor iskolába jártam abban az időben, és amikor volt szabadidőm, kint a vizen töltöttem, nagyon szerettem kint a természetbe, és hát amiben tudtam, segítettem is nekik halászmunkákba. Mi volt az első megkapó mozzanat ebből a foglalkozásból? Hát erre nagyon nehéz felelni, nagyon sok volt. Halnak a megfogása bizonyos szerszámokkal, varsával, hálóval, nyomóval, kézzel. Ez mind külön élményt jelentett.
Változott ez a mesterség a legutóbbi 200-300 esztendőben? Nem sokat változott, nem változott majdnem semmit, azt lehet mondani. Perlon hozta egy bizonyos fokú változást, mint műanyag, fölváltotta a kenderfonalat, és nem kell minden évben, vagy 2 évenként ugyanabból a szerszámból újat kötni, újat állítani. Sajnos ide még nem jutott el az a gépesítés, ami máshova eljutott környező államokba. Elég fejlett halásziparra rendelkezek, például a Szovjetunió, NDK, amikről tudok, komoly elektromos hálókkal, elektromos gépekkel. Sajnos ide mi nem tudjuk ezeket behozni bizonyos okok miatt, hogy mik, ezt nem tudom. Lehet, hogy pont ez az oka annak, hogy a kívülálló számára nagyon nehéz mesterségnek tűnik a halászat, bár azt is meg kell mondanom, hogy ugyanakkor nagyon szép is. Hát roppant nehéz, mert egy példát tudok rá mondani, Tatán van halászati szakmunkás képzőiskola, és ők azt tanulják ott az iskolába, hogy fejlett technikai eszközökkel dolgoznak most már a halászok, nem úgy, mint a régi időkben. Holott mikor ide kikerülnek a valóságba, azt lássák, hogy ez nem így van. Semmiféle eszköz nincs, egyedül itt, ami van, egy 25 éves motor, annyi idős csonka motor, csónak, technika nincsen, semmi nem változott. Mi kell az, hogy valaki jó halász legyen? Hát sok minden kell. Egyszer kell bizonyos fokú ismeretek, kell szorgalom, roppant nagy szakma szeretete, szeretni a természetét, halat megfogni, szeretni kell. És akkor bizonyos fokú gyakorlat is kell a végén. Még azt hosszú évek után tesz szert rá az ember, mert ez olyan szakmahalászat, ezt nem lehet megtanulni könyvből. Még a professzorok se tudják sajnos, akik tanítsák a nyíltvízi halászatot. 1951-ben, én már 53-ban, 16 éves koromban, 16-17 éves koromban már brigádvezető lettem bizonyos területen, és azóta talán egy 4-5 éves megszakítása, mikor Baján voltam a Bárkán, mint értékesítő, különben mindig brigádvezető voltam, különböző helyeken. Egy lányom van, egy kislányom van. Hát akkor biztos, hogy megszakad ez a foglalkozás a családban. Sajnos megszakadt, pedig nagyon szeretném, hogyha tovább tudnám adni ezt a tudást saját családomnak, de sajnos nincs rá lehetőség. Együnk a drága kis unokámnak az egészségére. Köszönöm szépen. Máma, azt hiszük, Jani bácsi. Azt hiszük most. A dédunokám. Igen. Isten étesse a nagypapát. Meg a dédnapapát. Meg a dédi papát. Máma, nagyon jó napunk van, emberek. Nagy öröm rá. Minden nap születhetne egy unoka. Na mi lett volna, ha iker lett volna, Jani bácsi? Jani bácsi, ha ikrek lettek volna, mi lett volna? Bárta jegyméréből. Ez nagyon jó eset. Majd Reggel, ha kijön az ember, hát akármikor, hát nem tud úgy kijönni az ember, hogy a rigó ne fütyüljön, vagy a kakuk ne szóljon, hát addig mondják, hát azt mindig abban, hogy hiába tudom, hogy az előtt a paraszt emberek mindig azt mondták, hogy még van köröszt, vagy még nincs köröszt a földön, addig kakuk
az mindig szólal az erdőbe. De én már megfigyeltem most már, mióta itt vagyok, tovább is kapukkor. Azért, mert talán most már nincsen köröszt, már ilyen buzaköröszt a földön, mert a kombájnok dolgoznak. Család van? Családom van 2, igen. A kislányom az óvónő képzi, hát a főiskolát elvégezte Kecskeméten, úgyhogy most, hát itt dolgozik most Baján, itt az egyik óvodában. Hát a másik gyerek az most van az érettségie, hogy most végez majd. Fiú, lány? Fiú, kosárlabdázik, sportoló. És nagyon jó, országos ifi válogatott. Itt már az NB1-be is beteszik többször, mert hát ifi még. De azért olyan ambícióval dolgozik, hogy nem győzzük etetni. És ő is halász lesz? Ő nem lesz halász, ő neki nagyobb vágyai vannak. Hát ez a halászat, ez rohadt élet. Ő már ezt észrevette, hogy apukám azt mondja, hát miért csinálod ezt a rohadt életet, azt mondja, hát soha nem vagy itt, hol azt mondja. Állandóan kinn a tanyán. Hetenként egyszer látunk, ez meg az. Na most, ha ennyire kemény ez a munka, akkor mégis mi a szép benne? Hát nekem az a szép benne, hogy szabad ember vagyok, és meg hát az, hogy elindulok innen reggel, mondjuk 4 órakor, hát 10-11 órára kész vagyok a munkámmal, hát rengeteg szélszámmal dolgozok. Úgyhogy, és hát 11-re, 12-re kész vagyok, hát itt van a mérésben, mindig itt a halásztanya előtt is, hát megjön az. És akkor, hát én ezt a szépséget, hát mindig úgy látom, ha máma elindulok, máma reggel, már amikor jövök vissza délfelé, már nem úgy látom a fákat, meg a vízpartot, mint ahogy elmentem, már megint változás van. És én szeretem nagyon a természetet, én ilyen természetkedvelő ember. Na de hogyha a halászok gyerekei sem választják ezt a mesterséget, akkor halálra van ítélve ez a szakma. Hát úgy néz ki, hogy halálra, mert utánpótlás nagyon kevés van. Vajon miért nem akarják a fiatalok választani ezt a mesterséget? Hát a fiatalok azért nem akarják ezt a mesterséget választani, mert itten nincs az a szórakozási lehetőség, mint bent városba, vagy falun, vagy bárhol. Hát itt kint vagyunk messze mindentől, és itt hát mit tud egy fiatal föltalálni? Hát az, hogy rá beül a ladikba, elmegy a vizen, a leálló, meg a diszkó, meg ez, meg az, ezek vannak most már. És hát itten ezt nem találják ők meg. Hiába mondják, a feleségem is sokszor azt mondja, persze, azért, mert ott jó kinn az élet, és akkor te ezt kedveled, meg stb. Kedvelem, hát én rengeteget dolgozok, és hát ő erre nem jön ki, hogy mondtam neki már, hogy jöjjön ki, és figyelje meg, hogy mit csinálok már azért, hogy ami van itten, mi nálunk, meg stb. Hát mi van nálunk itt kint? Most úgy vagyunk még mindig, mind a régi korban, petróleum lámpa ég itten a tanyán, az füstölög. Hát itt a kis legények, ezek nem találják fő magukat, és akkor mennének. Hát ide nagy költség kéne, hogy ezt ők tudnák biztosítani maguknak. Hát itt ismerni kell az egész vizet. Minden, még azt is kell tudni, hogy hol van egy tuskó, hol van egy ág, meg hova teszem le a varsámat. Mert nem elég az ahhoz, hogy vízen vagyok, azt leszúrkálom a varságot. Ezt tudni kell, hogy hova kell, és milyen vízállással, és azt a vízállást is nagyon kell figyelni, hogy most ilyen vízállás van, most így dolgozunk. Most amolyan vízállás van. Hát volt olyan, hogy hát kinevettek engemet a fiatalabb halászok, hogy a Pista bácsi az kirakodottám. Jó, hát igaz, hogy vittem 15-20 métert ki a szárazra a nagy varsáimat, nekem rohadt nagy varsáim vannak, és vittem ki a szárazra, és kinevettek, hogy a hosszú Pista bácsi kirakodottám vaddisznókra. Aztán, amikor hoztam be a halat, akkor azt mondták, hogy ez igen. Meg közben megjött az áradás. Igen, hát persze, hát azért rakottam én, de ők ezt nem vették figyelembe, és hát én a figyelmet, hát én a víz jövetelit mindig azt figyelem, hogy kell dolgozni.
fizetség függ a kifogott hal mennyiségétől? Csak is attól függ. Itten, aki